Szeretettel köszöntelek a csatornámon. Most az egyik kedvenc süteményemet készítem el cukormentes változatban. Lényegében mini képviselőfánkok egy ropogós tetővel. Becsületes nevén Chou au craquelin. Annyira finom, ezt egyszerűen nem lehet megunni. Ha tetszik, kérlek lájkold a végén, vagy írj hozzá megjegyzést. Ha kíváncsi vagy egyéb receptekre is, iratkozz fel a csatornámra. Nagy örömet okoznál nekem ezekkel. És most álljunk is neki ennek a finomságnak. Először a tetejére kerülő ropogós réteget készítem el. Kimértem 40 g teljes kiölésű tönköly-búzalisztet, amihez hozzáadtam 40 g porcukornak megfelelő édesítőszert, illetve 35 g vajat. Ezeket egynemű masszává gyúrtam. Adtam hozzá pár csepp piros ételfestéket is. Két sütőpapír között kinyújtottam 3-4 mm vastagra, majd betettem a fagyasztóba. Egy edénybe beletettem 60 g vajat, 65 g vizet, 65 g tejet és egy nagyon kevés édesítőszert. Ezeket beforraltam. Amikor elkezdett forni, akkor adtam hozzá 70 g teljes kiölésű tönköly-búzalisztet, és folyamatosan kevergettem, míg el nem vált az edény falától. Ezután levettem a főzőlapról, és mixer segítségével egyenként kevertem bele a tojásokat. 120 g tojásra van szükségünk, ez lehet 2 XL-es méret, vagy 3 kisebb, érdemes gramra lemérni őket. A masszát nyomózsákba tettem, és sütőpapírral bérelt tepsire körülbelül 4 cm-es kis halmocskákat nyomtam belőle. Ezután az édes tésztát kivettem a fagyasztóból, és 3,5 cm-es korongokat szaggattam belőlük. Ezeket a kis korongokat a tésztahalmok tetejére helyeztem. Előmelegített sütőben 200 fokon sütöttem 15 percig, majd a hőfokot levettem 170-re, és még további 10-15 percig sütöttem. Sütés közben nem szabad kinyitni a sütő ajtaját. A töltelékhez felhabosítottam 150 g tejszínt,
Majd hozzákevertem 150 g mascarpónét. Ha szükséges, lehet még édesíteni rajta. Habzsákból a kihűlt fánkok közepébe nyomtam a krémből. Gyümölcszselével, illetve lekvárral lehet még feldobni ezt a krémes ízvilágot, amit szintén habzsákba tettem, és úgy juttattam bele a fánkok közepébe. Készen is vannak ezek a picike fánkocskák, hihetetlenül finom, Balatni Mennyország. Próbáld ki te is! Köszönöm, hogy megnézted a videót, remélem kedvet kaptál te is az elkészítéséhez. Szép napot kívánok!